bokornyíró vagyok. Az édesapám is és a nagyapám is bokornyíró volt. Egy bokor, nem bokor. Arra fogok menni. Ezzel. És láthatóvá teszem, amit látni kell. Nagyon fontos harc ez a mindennapokban, mert más nem csinálja meg. Akinek meg kéne, az nem csinálja meg. Hős vagyok! Viva! Hajduma! A bokornyíró fegyvere a sövényvágó. Hasznos célszerszám, amikor a bringa utat akarjuk megtisztítani, azok helyett, akiknek meg kéne. Ám mivel minden nap itt járok, azt gondolom, hogy ennyit meg kell tennem, legfőképpen önző módon a saját érdekem miatt, mert ez az útszakasz híres arról, hogy a sok szembe jön, pedig ez egy egyirányú útszakasz. A sok adóma inkább dolgozom.